Sziasztok, itt vagyunk a Campus Fesztiválon, és természetesen nem csak koncertekre látogatunk el, hanem elviszünk titeket más helyekre is. Például a Civil Agórához is ellátogatunk, és ott Váradi Feri kollégánkat is bevetettük, mint nehéz fegyvert. Ezen kívül pedig azért kicsit tévedtem, mert koncertre is ellátogatunk, ugyanis hát egy kihívásunk van Zolival, mégpedig, hogy egy-egy olyan előadó koncertjére visszük el a másikat, amit hát biztos nem fog élvezni. Szerintem előjáróban elmondhatjuk, de nagyon jókat választottunk ki, úgyhogy tartsatok velünk a videóban, és derüljön ki, hogy hol jártunk. Nos, hát itt vagyunk a Campus Fesztiválon, és hát amellett, hogy az emberek koncertekre járnak egy ilyen fesztiválon, az étel is nagyon-nagyon fontos, úgyhogy úgy gondoltuk Szandrával, hogy megkóstolunk valami különlegeset, mint azt láthatjátok itt a... Igen, ezt nem lehetett kihagyni. Zoli ráadásul azt mondta, hogy hány éve is jársz fesztiválozni? Én körülbelül 13 éve járok a Campus Fesztiválra, de azt most már elárulhatom, hogy eddig még szerintem nem ettem a fesztiválon. Hát nyilván igen, mással voltál elfoglalva. Jó, én minden hát évben ez mindig valami különlegeset próbálok ki, úgyhogy ezért döntöttünk most emellett, amit itt előttünk láthattok. Ebben grillezett ananász is van, úgyhogy muszáj voltam ezt választani. Zoli, te? Ez egy csípős, tehát van benne jalapeno, a színe is mutatja egyébként, mivel piros, tehát felhív a veszélyre. Úgyhogy ez egy csípős hamburger, illetve hát a kamera mögött láthatjátok, illetve nem láthatjátok Bálintot, de hát ő egy fekete unikornis burgert kért, úgyhogy hát azt hiszem, hogy a fesztiválon a étel szüzességemet egy különleges piros burgerrel veszítem el. Egy angry Furcsán hangzott, de minden esetre így történik, úgyhogy akkor nézzük, hogy milyen az íze a színe mellett. Azt nem ígérem, hogy át tudom harapni, de megpróbáljuk. Picit érdekes. Nem tudom átharapni, de át tudod harapni. Én amúgy nagyon hamburgeres vagyok, úgyhogy ez nagyon finom. Nekem nagyon bejött. Nekem is. Ugye az első falatnál. Nem érződik, hogy piros. Nem lennék jó gasztroblogger. Csak annyit tudok mondani, hogy finom. Mint láthatjátok, gyorsan lecseréltem Marosi Zolit Váradi Ferire, de ennek egyetlen oka van, hogy Feriről tudhatjuk, hogy amikor valami történik a városban, mindenhol ott van, és az összes repicuccot összegyűjti, úgyhogy nem találhattunk volna jobb embert ahhoz, hogy itt a Campus Fesztiválon is nézzen körül, és gyűjtse össze, hogy miket vihetünk haza. Ebben a nagy táskába. Hoztál táskát is hozzá. Na nézzük! Itt vagyunk a Campus Fesztiválon, és hát egy különleges kihívásra vállalkoztunk Szandrával, méghozzá arra, hogy elviszük a másikat egy olyan koncertre, amit mi szeretünk, de a másik még nem annyira hallott róla, úgyhogy akkor Szandrához fordulok is, hogy ő mit választott számomra a mai napra. Kicsit nehéz volt, hogy mit válasszak, de aztán úgy gondoltam, hogy K. Kevinen még én sem voltam, annak ellenére, hogy hallgatom a zenéit, és szerintem ez bizonyul a legjobbnak, hogy elhozzalak téged egy K. Kevin koncertre, és nagyon kíváncsi vagyok a reakciódra. Hát arra én is kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz ez a K. Kevin koncert, hamarosan meglátjuk.
Hát véget is ért a K. Kevin koncert, én nagyon jól éreztem magam, de szerintem ezeket a felvételeken is láthattátok. És hát nem tudom, szerintem Zolinak is kitalálható, hogy hogyan érezte magát, de Zoli, hogy érezted magad a K. Kevin koncerten? Hát érdekes volt, minden esetre érdekes volt, maradjunk annyiban, de mivel elvittél egy ilyen jó kis koncertre, ezért úgy gondoltam, hogy én is készülök neked valamire, ez majd hamarosan kiderül. Ajaj, nagyon kíváncsi vagyok, remélem, hogy hasonlóan jól fogom érezni magam rajta, mint te a K. Kevinen. Nos tehát, az előző nap Szandra elvitt egy K. Kevin koncertre, úgyhogy úgy gondoltam, hogy elviszem egy belgára, de közben rátaláltam a következő koncertre, az Omega Die Tribe-ra, úgyhogy... Az a helyzet, hogy nem is hallom, hogy van, de nagyon félek. Itt a hátteret már hallva, kicsit egy izgulok, szerintem azért K. Kevin nem volt olyan rossz. Na nézzük akkor, hogy milyen lesz ez a koncert. Nos tehát, Szandra, hogyan értékelnéd az Omega Die Tribe koncertet itt a kapuszon? Szavakat nem találok, szerintem láthattátok az arcomon is. Igazság szerint ez a jó, amikor egy fesztiválon különböző zenei stílusok is találkoznak, és elmehetünk megnézni olyanokat, amik tőlünk nagyon távol állnak. Maradok a K. Kevin vonalnál, szerintem a videóból is lejön, hogy ezt valahogy egy kicsit jobban éreztem, de igazából aki ezt szereti, annak biztos, hogy jó, csak ez nem az én zenei ízlésem. Nagyon kellemesen megfogalmazta Szandra. Szerintem brutálisan jó koncert volt, minden értelemben. Vagy megyünk még egyszer.